Sziasztok srácok! Itt Varga Bálint, és ez itt a Minecraft. De be vagyok zárva egy falusi házba. Igen, jó hallottátok. Kinyitom az ajtót, és víz vesz körül engem. Az annyit tudok, hogy itt tudok kapni levegőt. Bármint van itt bent kaja, nagyon sok. Nem tudom, miért van nálam vörös blokk, de lehet, hogy azt nem tudjuk semmire se használni. Itt lehet valamit kitörni? Nem, mert addigra megfulladok. Nem tudom, mit csináljak, de megpróbálok kijutni innen. Ha meghalok, ha nem. De ha meghalok, a videónak vége. De bár kétszer meghalok, a videónak vége. Most nappal van, nem tudok aludni. Mindegy. Ha jól látom, a ház körül van bedrock. Bár ez baj. Itt is felül van bedrock. Na jó van, nem tudom, hogy mit csináljak, de van itt 3 fákja. 3 fákja a falon, nem, tényleg 3 fákja a falon, és egy darab fákja itt lent. Mindegyik fákja ott fent van, de ez meg itt. Nem tudom. Bár a dísz kedvéért legyen. Együnk be egy darab tortát. Ja, hogy most nem tudom. De akkor visszavonom. Ki tudom törni? Nem. Bár amúgy ez egy olyan pálya, ami még csak most jelent meg. Csak vicceltem. Igaz, nem én készítettem, hanem ezt az apám. De mindjárt megfulladok. Hú, baszki. Majdnem megfulladtam. Srácok, írjátok meg a kommentbe, hogy mit csináljak. Meg ha már itt vagytok, akkor nem muszáj erre a csatornára nyomni egy lájkot. De kérlek, nyomjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot arra, hogy Pufi. Írjátok be a keresőbe Pufi, és ki fogja adni azt a csatornát. Egy kis fehér hörcsög lesz. Mert ő Pufi. Na, dobjatok egy lájkot és egy feliratkozás, hogy sokkal jobb esélyem legyen kijutnom. Most amúgy nézem, hogy ott van egy kis Ott. De nem tudom miért. Mindegy. Ide fel nem tudok jönni? Nem. Szerintem ezt ki kéne ütnöm. Nem, itt csak várjunk. Mindenhol csak bedrock van. Jó, kivéve itt, mert itt tudjak levegőt kapni. Hát kérdezhetitek, hogy a földblokk alatt, vagy a csapóajtó alatt miért nem tudom kinyitni, vagy felnyitni. Hát képzeljétek el, srácok, próbálkoztam, de kiderült, a játéktervező, jó, amúgy hazudtam, nem az apám, nem ő találta ki ezt a pályát, de a játéktervező, vagy a világ létrehozója, az tulajdonképpen az is gondolt arra, hogy a
alakul, vagy a... Az, hogy ez gyanúsnak tűnik, de hiába ütném ki, mivel tulajdonképpen hogy tulajdonképpen, hogy mondják, na. Ja igen, alatta is van bedrock. Én ezen gondolkozok, de ágy alatt? Nem. Akkor menjünk ki. Óhó! Ho-ho! Ezt gyorsan átmentem. Ho! 3, 2, 1. Itt láva van. A fene a bundáját. Au, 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 au. Hova estem le? Ne. Meghalok. Nem haltam meg? Jó. Mi ez? Húzd meg a kart, hogy a vége legyen. Oké. Au. Ez mi? Miért vannak egyre többen? Baszki, itt már káosz van. Mi történik? Hú, nem tudom, mi volt az a küzdelem. Lehet, hogy ezzel vissza tudok jutni. Jó. Jó. Visszajutottam. Ott van egy üveg. Ha azon át tudnék menni, akkor kivittem a játékot akkor? Ó. Hát nem tudom, de szerintem innen sose tudok kijönni. Vagy várjatok? Lehet ki tudok jönni innen. Bár nem véletlenül van itt ez a izé. Ügyesek vagytok, srácok, hogyha ezt mondtátok, hogy ezt törjön ki. Miért nyitok? Szerintem itt alul kéne ütnöm. De van annyi blokkom. Így. Jó. De. Hát meg. Hát meg okos vagyok.
Ez a videó ennyi is lett mára. Sziasztok! Ennek a videónak ennyi lett volna a vége. Sziasztok!